Tisztelt hallgató! E világ népei Istent több formában és több név alatt említik. Lássuk, hogyan válaszol a Biblia Istennek írott igéje az őszinte emberek előtt felmerülő kérdésre. Ki az igaz Isten, és mi az ő neve? Ezt találjuk megírva a 90. Zsoltár 2. versében. Minek előtte hegyek lettek, és föld és világ formáltaték, öröktől fogva mindörökké te vagy Isten. Továbbá Pál apostol a Timóteushoz írt első levelében, pontosabban a 6. rész 16. versében ezt írja. Kié egyedül a halhatatlanság, aki hozzáférhetetlen világosságban lakozik, akit az emberek közül senki nem látott, sem nem láthat, akinek tisztesség és örökkévaló hatalom. Amen. Ugyanakkor az 1. Mózes 1. rész első versében ezt olvassuk. Kezdetben teremté Isten az eget és a földet. A 36. Zsoltár 10. verse pedig így írja le. Mert nálad van az életnek forrása. A te világosságod által látunk világosságot. Ezen bibliai versek alapján láthassuk, hogy Isten egy szellemi lény, aki öröktől fogva létező, ki egyedül a halhatatlanság, ő a világegyetem nagy teremtője és életadója minden élő léleknek. Évezredek során az emberek számtalan formájú és nevű isteneknek imádkoztak, ezért nagyon fontos ismerni az Isten igazi nevét. Ezt olvassuk az 1. Korintius 8. rész 5 és 6. versében. Mert ha vannak is úgynevezett istenek, akár az égben, akár a földön, amint hogy van sok Isten és sok Úr, mindazáltal nekünk egy Istenünk van, az Atya, akitől van a mindenség, mi is ő benne. Ezért a Szentírás pontos információval fordul felénk Isten nevével kapcsolatban. A 83. Zsoltár 19. verse tisztán kijelenti, hogy megtudják, hogy te, akinek neve Jehova, egymagad vagy felséges Isten az egész földön. Egyeseknek lehet furcsán hangzik az, hogy az igaz Isten neve Jehova, mivel legtöbb bibliai fordításban csak szimplán Úr vagy Istenként szerepel. Figyelem előtt kell tartani azt, hogy az Isten szó nem egy tulajdonnév. A feljebb említett bibliai vers is több Istenről beszél. Ahhoz, hogy különbséget tudjunk tenni e világ istenei és az igaz Isten között, szükséges pontosan ismerni Istennek tulajdonnevét, mivel hogy a Biblia eredeti héber irataiban, az úgynevezett Ótestamentumban több mint 6800 esetben jelenik meg a Jehova név. A Károly Gáspár fordítású Bibliában már csak 4 esetben találhatjuk meg a Jehova nevet. Az első a feljebb említett 83. Zsoltár 19 verse, a többit pedig sorolom. A 2 Mózes 15. rész 3. versében olvassuk. Vitézharcos az Úr, az ő neve Jehova. Ugyancsak a 2 Mózes 6. rész 3. versében olvasom. Ábrahámnak, Izsáknak és Jákóbnak úgy jelentem meg, mint mindenható Isten. De az én Jehova nevemen nem voltam előttük ismeretes. Az Ézsaiás 26. rész 4. versében pedig így írja le. Bízzatok az Úrban örökké, mert az Úrban, Jehovában örök kőszálunk van. Akkor is, ha csak 4 esetben, ezen bibliaversek tisztán kimutatják Isten igazi nevét, amit profétái által a Bibliában leíratott. Tehát ahhoz, hogy egyszerűen válaszoljak beszédem elején feltett kérdésre, ki az igaz Isten és mi az ő neve, a fenti bibliaversek alapján Isten a szellemi és fizikai világ teremtője és életadója,
akinek neve Jehova. Köszönöm a figyelmedet, és hogy türelemmel végighallgattad rövid beszámolómat.